ez az az útszakasz, ami elsőként újul meg a Közép-Duna menti fejlesztési program során. A Paksot Szecével összekötő útra 1,7 milliárd forintot költenek. Ez az útszakasz felújítása az első lépése a Közép-Duna menti térség úthálózat fejlesztésének a lépcsőjében. Reményeink szerint az út felújítása ez év végére el fog készülni, illetve a többi útszakasznál is ütemezetten fog munkaterületeket adni, tehát megkezdődnek az útfelújítások ebbe a térségbe. Szabó Péter Paks polgármestere arról beszélt a sajtótájékoztatón, hogy az atomerőmű bővítés miatt elengedhetetlen, hogy felújítsák a város környékén található rossz állapotú utakat, ugyanis rengeteg ingázó szakember használja majd azokat nap mint nap. Már egyébként most is nagyon sok munkavállaló érkezik, akár Németkéről, akár Cecéről, tehát ennek az útnak a mentén található településekről. Úgyhogy ebből a szempontból is nagyon fontos, hogy egy normális úton tudják majd megközelíteni Paksot. Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke azt mondta, hogy az elmúlt időszakban már több mint 100 Tolna megyei polgármesterrel egyeztetett, és az útfejlesztésekre szinte mindenhol lenne igény. A megyei önkormányzat ezért a következő uniós ciklusban kiemelt szerepet szán majd az ilyen beruházásoknak. A megye úgy tud területet fejleszteni, hogyha az egyes településeket és az egyes települések összekötő útjait fejleszti, és ebben a munkában szeretnénk aktívan részt venni a továbbiakban is. Süli János, a paksi atomerőmű bővítésért felelős tárca nélküli miniszter, a térség országgyűlési képviselője a sajtótájékoztatón arról beszélt, hogy a mostani útfelújítást újabbak követik majd, 2024-ben pedig megkezdődik az új Dunahíd építése is. Ez az útprogram, ez egy külön költségvetési fedezetből van, hogy akkor a Magyar útprogramban is kis településeknél is jelentős előrehaladást tudjunk következő időszakban elérni. A Paksot Cecével összekötő út felújítása a tervek szerint még az idén befejeződik.